Sziasztok, srácok! Itt vagyunk egy újabb videóban a Hajnival. Hello! Végre valahára elindult a felvétel. Ahogy látjátok, mind a négyen itt vagyunk. Igen, minden négyen. És itt tancikálunk. Ja, Oké. Akkor mehetünk be, vacsoraidő van. Csinálok kaját, gyertek. Jó. Csináljak kávét? Vagy csináljon a... Mindegy. Jó, akkor csinál a Oké. Hívek már folytatnom. Jó, akkor... Én csinálom a kávét. Itt a kajcsi. Na már csak 3 lehet. Ezek szerint. Nem baj, akkor legyen steak mind a kettőnknek. Oké. Akkor ezért gondoltam, hogy ne csak egy embernek legyen más a kaja. Nem értem, mert nem 4 lehet. Köszi, Ábel. Ja. Szívesen. Haverin, kaptam kávét. Adtam. Yep, elfelejtettem elfogadni. Még egyet. Mindegy. Megy a diszkós, menjünk? Diszkó? Hát... Mi más diszkóba terveztünk menni. Oké, de mi lehet, hogy megyünk? Hát jó. Oké, akkor megyünk veletek. Addig egyetek nyugodtan, rakok le egy kocsit, jó? Már végeztem az evéssel. Na, mondjuk köszönöm, nagyon finom volt. Szívesen. Jó, mindenki végzett most már. Szerintem egyébként indulhatunk is. Jó. Jó, is indulhatunk. Oké. Yes, hogy ez milyen kocsi. Nem tudom, csak úgy beraktam egy ilyen kocsit. Jó, mindenki befért szerencsére. Van egy pill. Oké. Összekért. Kajakezni. Ne, már bezárt a diszkó. Nem baj, gyertek, van nekem jegyem, úgyhogy tudom diszkózni. Csak holnap után lesz. Én is tudom diszkózni. Ez igaz, de az olyan, hogy kinyílik. Fal. Tudom. Villanyt kéne megkeresni. Villany, nem láttad valahol? Nincs villany. Az igen, nem baj. Akkor rakok villanyt.
Disco, party. Nagyon jó a hangulat. Ja. Az igen. Yeah. Ez meg mi? Rakok egy ilyet, hogy azért lássuk is valamit. Táncoljunk. Ábel, te is jössz? Igen. Oké. Okay. Ti mit csináltok a háttérben? Nem tudom, táncot akarok keresni. Hoppa, Gangnam Style! Yeah! Sexy bop, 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 bop. Hoppa, Gangnam Style! Yeah! Sexy bop, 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 Lino. Big that Joe, I don't know. Lino, combinado. Get that Joe, Alice there. Hey, Sexy bop, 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 Gangnam Style. Még milyen tánc legyen? Megbírjuk? Mi hazamegyünk pihenni. Oké. Okay. Majd holnap után jöttök diszkózni? Aha. Oké. Okay. Nem tudjuk mi. Mi? Hát csak itt megy valami tévé. Bum.
nem sikerült vele dobni vízbe. Na. Menjünk. Na így, ne? Mi semmi. Nézzük a kamerákat. Valaki behajtott a ruhaboltba. Jesszus. Én meg vagyok fázva egy kicsit. Igaziból? Nem a játékba. Oké, valaki meg egy fába. Nem tudom. Most megcsinálom a meleg ruhaszöttömet, mert nem fázóska vagyok most. Mi? Semmi, csak mondtam magamnak. Ja. Megpróbálok valami jó pulcsit felvonni, mivel nem fázom. Jó, meg vagyok. Amit ti hol vagytok? Mi itt a buzi stúdióban, vagy nem tudom, hogy mondjam. Nekem valamiért kezdetben van egy kanapé. Azért már leültél. Igen. És ezért van a kezedbe. Próbálok még jó kis kávét csinálni.
Csak valamit megnézek. Akkor még én sem tudjuk vezetni. Oké. Én tudják, oké. Most jöttök haza? Jó. Mi az, hogy nem fáradtak vagyunk, és ezért nem vagyunk beteg, csak hajni beteg. Oké. Jöhetsz be nyugodtan. Szia, épp most alszik, mert nagyon fáj a torka és a feje. Oké. Hoztam neki gyógyszert, ezt adod neki. Oké, köszönöm. Szívesen. Addig lejövök. Hol voltatok, hogy ilyen későn értetek haza? Így fagyizóba, meg így Ja, jó. játékterembe is. Az jó. Akkor nektek jó napotok volt. Na mindegy. Kértek valami kávét vagy vacsit? Nem, köszönöm, telettük magunkat fagyival, úgyhogy Jó. Mondjuk még reggel van. Úgyhogy itt ne nagyon húzzátok fel a redőnyt, hogy hajni tudjon még aludni. oké. De lehet, hogy ma mindjárt fel kell. Jó reggelt, ébresztő! Jó reggelt! Jó reggelt! Gyere, vedd be a gyógyszeredet. Oké, beveszem. Csak egy még elmegyek mosdóba. Oké. Halló, Jó reggelt! jó reggelt. Vivi elaludt, már túl sokáig voltunk így ébren, úgyhogy Jó. megyünk aludni. Én megbeteg vagyok. Tök jó. Felúszhatjátok a redőnyöket nyugodtan. Felhúzzátok a redőnyt? Vagy csak Vivi alszik? Vivi alszik, úgyhogy így nem. Jó. Már este van. Szerintem, hogy Vivi ébreszt fel. De még nem kell, hogy jól felkészítem a vacsit, addig meg a Ajni is szusszan egy nagyot. Mert ő is nagyon fáradt. Abban egész nap itthon volt. Csak egyrészt ugye elkapta ez a nagy fejfájás, nagyon fáradt. Elkészítem a vacsit, jó?
Jó. Tök fura, hogy mindig a fiúk vannak fent, lányok meg csak alszanak. Hm. Hú, ilyen az élet. Lehet, hogy én is alszok egy kicsit. Jó. Nyugodtan, nem baj. Lehet, hogy elmegyek most dolgba. Jó, még olyan 10 perc, aztán jöhettek lenni. Oké. Amúgy hallottam, hogy idefele amúgy a kocsid rossz hangú, elvigyem a szervizbe? Elviszem. Megcsinálom, jó? Elviheted? Oké. Majd hozom, csak elviszem szervizbe. Oké. Egy gyors kor. Elviszem, megjavítják egy perc alatt, aztán már jöhetünk is kajálni. Hmm. Jó, meg van javítva. Most jövök. Van egy ilyen speciális gép megjavítja egy perc alatt. Oké. Jó, már jövök is vissza vele. Hoppa. Szerintem keresd fel a lányokat, mert már 10 óra van, és talán még kéne. Oké. Majd mehetnek vissza. Akkor elhúzom a függönyöket. Oké, meghoztam a kocsit, tök jó hangja van. Oké, köszi. Gyors megterítek. Ahó, Vivi. Jó reggelt. Jó reggelt. Bent vár a kaja. Oké. Megtiszteltem. Ülj le nyugodtan. Hajni, elbelkelt, hogy keltselek fel. Oké, Vár lent a megyek. kaja. Jó. Érzem, jó kis csirkei steak. Steak a kedvencem. Ki mit kér indivaló kávé? Rózsaszín kávé vagy zöld kávé? Nekünk már itt van kávénk, úgyhogy... Jó. Hajni? Jó lesz egy sima kávé. Oké. Nagyon finom lett. Igen. Finomat főztem, ugye? Nem. Legközelebb reggelire akkor csinálja a gófrit. Csinálhatsz? Jó. Lekvárt vagy nutellát értek el?
Lekvárt. Jó. A szilva lekvár az jó. Igen, jó lesz. Oké. Na, menjünk vissza aludni. Oké. Nem baj, elhúzom a függenyeket. Nem baj. Nem töltözök fent. Még később, meg más szedben leszek. Mika. Nossa. Falando. Viveu bonito, olha. Itt vagyok. Jó. Már hajnal 3 van. Oké. Bent szerintem menj aludni. Hajnal 5-kor kell menni suliba. Jó volt az a hétvége. Ja, jó volt. Meg holnap lesz hétvégén. És 5 órakor velünk. Nem biztos, hogy valami fog jönni ilyesmivel. De 5 óra van. Mindenki. Jó reggel! Mindenkinek a serre süt a nap. Ah, 5 óra van. Gyertek! Várj egy finom reggeli, csak addig öltözzetek fel. én már tegnap előkészültem és felöltöztem. Jó. Már csak majd a hajamat kell megfésülnöm, mert már borzadály. Korán fog jönni. Vagy álomszékben, amúgy sem fog jönni szerintem. Kértek kávét? Igen. Jó. Mondjuk ne is jöjjön inkább a halni súlyban, de most az ágyban a helye. Igen. Köszi.
Hát, hogy már holnap tud jönni, de nem tudjuk. Papírokért lehet, hogy beugrik. Oké. Nagyon finom volt, köszönöm szépen, Ábel. Jöttem. Én megyek fésülködni, mert nekem ilyen nagyon borzadály hajam. Igaz, hogy fiú vagyok, de a fiúknak is nyernek kell fésülködni. Én befújtam ilyen hajzakkal, úgyhogy most jó a hajam. Én addig pakolok nektek. Jó. Én még jó felöltözöm. Bocsi, srácok, csak beállítottam mindent. Mert mi volt? Én csak a srácoknak mondtam. Jó. Gyorsan lezuhányzok még. Jó, én készülök az öltözőkkel, és csak 9 órakor megyünk, azaz már fél óránk van, azaz 30-ra már talán benne, hogy legyünk. Nyugodtan húzzátok el az azon nem zavarja. Tehát itt tévét fog nézni. Szerintem gyertek le, készülődjünk, menjünk. Oké. Mindent elkészítettél, Bence? Igen, mindent elkészítettem. Gyertek, menjünk. Oké. Felvett titeket egy fekete kocsival. Mindjárt ez is jön. Egymás mellett. Oké. Megyünk, minket. Látunk, nem baj. Nem baj. Jó, de szépen néznek így. Szép. Szépen egy első egy. Még hajni is így volt színű, amikor ilyen szépen szokott felöltözni. Na, mi az első óránk, matek? Igen, matek. Jó. Nagyon jó. Jaj, Bence, hova mész ki? Egy ilyen félelomba vagyok. Bővítere videót? Ide. Vagy cseréltetek fel? Na, jó napot, tanárnő! Jó napot kívánok! Hajni beteg lett, ezért nincsen. Igen. Oké. Már így dolgozattal kezdjük. Nagyon szuper. Vegyétek el innen a dolgozatokat. Jó. Kedveltem, a kutyőgyökös lesz. Még jó, hogy erre tanultunk mindhárman. Ja. Mondjuk hajni. Fölmondhatom.
Írjam be a dolgozatokat. Oké, adjuk. Menjünk És ki is szünetre. csengettek, úgyhogy menjetek szünetre. Au. Jól vagy, Vivi? Igen, meg vagyok. Mi történt? Kicsit elastam. Aha. Neve földul. Mi? Valaki betölt a házunkba. Kapta mi? Mi? Gyertek azonnal haza. Oké. Azonnal betöltek a házunkba. Valahogy bejöttek. Gyertek, telepoljatok haza, itt van bent a szobába. Igen? Itt van egy ember. Megtényem meg a szobámban. Gyertek! Itt vannak. Meg itt egy csaj, nézd. Itt ez a Bella, nem tudom. Kész. Jó. Menjünk vissza a szébe. Habár nekem gyors még vissza kell ugranom a könyvényet. Szerintem lehet, hogy ennyi volt ebből a videóból, nem? Majd megjött a második rész is. Igen. Majd. Srácok, remélem tetszett ez a videó, ha nem, akkor sajnos dislike, ha nagyon, akkor feliratkozás is. Remélem, hogy tetszett. Sziasztok! Sziasztok!